Na sziasztok srácok! Ez itt a Swift Channel lenne, és ebben a videóban egy bemutatkozó videóval szeretnénk nektek jelentkezni, ami a csatornáról fog szólni. A csatorna nagy lényegében gameplayről fog szólni, de általában jöhetnek különféle dolgok, mint például vlog, nyereményjáték, illetve utazások, beszámoló videó, na stb. Na szóval, akkor kezdjünk is bele. Nem szeretnék spoilerezni a játékokról, amikkel fogok készíteni. Lesznek régebbi játékok, ilyen retro játékok, mint például Counter-Strike 1.6, HL, tehát Half-Life 2, stb. De viszont lesznek modernkori játékok, mint például GTA, Multi-Theft Auto, stb. Na szóval, amit még tudni kell a csatornáról, hogy a nyereményjátékok nagyobb feliratkozó számnál fog bekövetkezni, 50, 60, 70, illetve 100-nál. Ezek ilyen kisebb dolgok lesznek, például Steam, kejkulcsok, játékok, tehát hogy ilyen kisebb dolgok fognak lenni. Hát amit még tudni kell az, hogy én jelenleg Camtasia Studio 8-szal vágom a videóimot, illetve renderelem, illetve Action Mirrorless-en veszem föl őket. Ezek eléggé jó programok, ha gondoljátok, csinálni fogok róluk egy tutoriált, hogy hogyan vegyetek, hogyan vágjátok meg az adott videót, stb. Az Audacity-t is szoktam használni hangkitisztításra, háttérzajok, tehát hogy háttérzajok tisztításra, zúgásra, hogyha esetleg zúnék, akkor azt így elsöpröm. Hát erről fogtok látni a csatornán dolgokat. Remélem tetszett nektek ez a videó, hogyha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel. Én Swift Channel voltam, és sziasztok!